Sziasztok! Ancsa vagyok, a Smartist heti adásában a RIM öntanuló virtuális billentyűzetéről, az Apple saját térképszolgáltatásáról, a Nokia új Windows Phone-os készülékeinek megjelenéséről és az Android elsöprő sikeréről beszélek nektek. Aki sokat szeret pötyögni a mobilján, annak a legjobb választás a BlackBerry. Az okostelefonok virtuális gombjai sokak számára maga a pokol, pedig némi ötlettel tökéletesre lehet fejleszteni a koncepciót. A RIM például olyan érintő kijelzős gombsort fejleszt, ami alkalmazkodik hozzád, és képes megjegyezni a gépelési szokásaidat. Mindezt úgy, hogy a gombok érzékenységét változtatja, szóval végeredményben hiába ütsz mellé, mégsem ütsz mellé. Minket még simán szobafogságra ítélhettek a szüleink, ha rosszak voltunk. De ez a mai fiataloknak már nem büntetés, hiszen a Facebooknak és a YouTube-nak hála az egész világgal kapcsolatban állhatnak, miközben a szobájukban ücsörögnek. Büntetni azonban továbbra is kell, ezért kapnak a BlackBerry-k olyan szülői felügyeleti rendszert, amivel a telefon összes funkciója korlátozható. Úgyhogy gyerekek, jobban teszitek, hogyha mostantól rendesen viselkedtek. Kezdjük az Apple híreket egy pletykával. Az iOS 6 legnagyobb újdonsága állítólag egy olyan térképszolgáltatás lesz, ami mellett a Google Maps egy egyszerű férkálmánynak tűnik majd. Az Apple az elmúlt években több térképfejlesztőt felvásárolt, ezekkel olyan technológiához jutott, amikkel az élethű 3D megjelenítés nem akadály többé. Kiderült, hogy nagyon-nagyon piacvezető az iPad. A számítások szerint idén a teljes piac 61%-át kaparintotta meg az Apple, a maradék 39%-on osztodott az összes többi, főleg androidos gyártó. És egyedül az Amazonnak van esélye kétszámjegyű piaci részesedésre. És ha már Apple meg Android. A héten felkerült egy eléggé vicces fotó a netre, ami remekül rímel a Smartist üzenetére. A kép Kínában készült és egy üzletet ábrázol, aminek a kirakatában egy androidos robot eléggé félreérthetetlen helyzetbe kerül egy Apple logóval. Hát mi ez, ha nem a teljes egymásra találás? Hozzánk is megérkezik végre a Nokia Lumia 610 és a Lumia 900, amik külföldön már korábban bemutatkoztak. A Lumia 610 a fiatalokat célozza meg, és az egyik legolcsóbb Windows Phone-os készülék, a Lumia 900 pedig felső kategóriás, 4,3 colos gyönyörű kijelzője van, és benne van minden, ami eddig a Nokia Lumia 800-ból hiányzott, kapunk hozzá giroszkópot és előlapi kamerát is. A Samsung bemutatta az Omnia M-et, ami a nagy sikerű Omnia 7 valamivel olcsóbb utódja. A készülék nagyban hasonlít elődjéhez, de csak 4 GB tárhely van benne. A vásárlókat biztosan megvigasztalja majd az alacsonyabb ár, aminek hála a készülék méltó ellenfele lehet a Lumia 610-nek Európában. A Gartner piackutató friss ropogós becslései alapján tovább erősítette pozícióit az Android az okostelefon platformok között. Ugyan tavaly az Apple ünnepi hajrája betett nekik, viszont idén megint nekik áll a zászló. Egyetlen negyedév alatt 81 millió androidos okostelefont adtak el világszerte. Ez olyan, mintha Magyarországon 3 hónap alatt mindenki venne magának 8 androidos készüléket, és közülük 1 millióan vennének maguknak még egyet, valószínűleg ők lennének az igazi hardcore rajongók. Hétvégén jön a jó idő, úgyhogy ha még nincs programod, ajánlunk egyet. Szombaton reggel 9-től este 7-ig tartja első találkozóját a Waze Magyarország csoport a Csillebérci Szabadidőközpontban. A Waze a világ első ízig-vérig közösségi alapon összehozott ingyenes navigációs szoftvere, mely mindegyik fontos okostelefon platformra elérhető. Ha szeretnél közelebbről megismerkedni a projekttel és a közösségi navigáció úttörőivel, látogass el szombaton Csillebércre, ahol a szervezők nem csak téged, hanem az egész családodat is várják. A maradék 39%-on osztozik a többi részint, vagy hát nagyjából összesen, vagy hát a legtöbb androidos gyártó. Aminek hála a... Főnök, vesz a kamera?